Good morning. Jó reggelt! Announcements. Néhány bejelenteni való. I don't think I have any. Azt mondjuk pont nincs. Please be patient. It'll be a few weeks, but we will get a new air conditioner. Legyetek egy picit türelmesek, nem sokára lesz új légkondi. De most úgy se kell, mert jó idő van. Yeah. But, otherwise you can come to church and, we'll have a little spa session together, a little sweat. De ugye az ember egyébként jön gyülekezetbe, egy kicsit úgy felmelegszik, megizzad, na mindegy. We are, for the past few months we've been looking at some of the basics of the Christian faith. Az elmúlt néhány hónapban elkezdtük megnézni újra a hitnek az alapjait. Because they really lay a foundation for our church and for us personally. Hiszen ez gyülekezetként is és egyénenként is nagyon fontos alap az életben. Now today I want to talk about worship. És most a dicsőítésről Now szeretnék I know what beszélni. you're thinking. Why am I going to talk about the song time before or after the message? És ugye felmerül a kérdés, hogy miért nem Miért fogok beszélni arról a dalokról, ami éneklünk az íge hirdetés előtt vagy után. Yeah, so I'll just, whatever. Jó mondod. I think Norby didn't sleep a lot last night. Nem igazán. Norby viszonylag keveset aludt, illetve sokszor. Sokszor keveset. Igen. That's good with diet, not with sleep. Igen, ez működik ugye az étkezéssel, az alvással nem. But why worship? De miért dicsőítünk? Because when we hear worship, the word worship, hiszen egy keresztény meghallja azt a szót, hogy dicsőítés, we think of guitars and violins and music. akkor nyilván gitárra, zenére, hegedűre gondolunk. That is a part of worship. És ez nyilván része a dicsőítésnek. Worship is not limited to that definition. De a dicsőítés az nem csak ennyi. Because if we say that worship is simply, getting a guitar and playing, then we are cheapening the importance of the word. Hogyha azt mondjuk, hogy tulajdonképpen a dicsőítés annyi, hogy fogunk egy gitárt és énekelünk, akkor tulajdonképpen így lekicsinyeljük ezt a szót, hogy dicsőítés. Worship is so much more than a song. Hiszen a dicsőítés az sokkal több, mint csak egy dal. Basically what I'm going to get at is worship is a lifestyle. És tulajdonképpen arra akarnék kiukadni, hogy a dicsőítés az egy életforma. Now if you've ever studied history or archaeology, ha valaha is tanultál törít vagy archeológiát, or you have just a basic understanding of ancient cultures, vagy legalább valamiféle alapvető információ, hogy vannak az ókori kultúrákról. You understand that in ancient cultures, life revolved around a temple, a place of worship where people worship different gods and goddesses. Akkor tudod, hogy az ókoriak élete az tulajdonképpen különböző templomok körül forgott, ahol is különböző isteneket, istennőket imádtak, dicsőítettek. And here in the 21st century, we look back upon those people and think, stupid pagan idolaters. És hát mi meg 21. századból így visszanézzük, és milyen ostoba, ilyen bálványimádó valakik ezek. ezek. They worship the god of Aphrodite, the goddess of love. Ugyan már most Afrodite istenét imádták, a szerelem istennőjét. Part of the worship of Aphrodite, at least in Corinth, where she was a worship goddess, was sex. És egyébként mondjuk Afrodite istennőnek a tiszteletének a része, például Korintusban, az a szex volt. And we look at them and think, oh, they're just so primitive. És úgy tekintünk, hogy milyen primitívek Oh, you ezek. look at our world and everything is sex driven. Aztán meg megnézzük a mai világunkat, azt látjuk, hogy minden így a szex körül forog. I mean, you look at like magazines, if you look at like a car magazine for guys. Bármilyen újság, mondjuk egy férfiaknak szóló autós újságot, ha You got a megnézel, half-naked woman on the cover. az biztos, hogy legalább egy félmeztelenül biztos ott van a címlapon. What does a half-naked woman have to do with cars? És miben segít egy autóhoz egy félmeztelen nő? Absolutely nothing. Semmi köze a kettőnek But you egymáshoz. put a half-naked woman on something and guys are going to be like, yeah, I got to get that magazine for the articles, De bármire föltesz az ember egy ilyen félmeztelen nőt, az biztos, hogy a férfiak megveszik a cikkek miatt. There were other ancient gods. They worship the gods of beauty, the gods of intellect. Aztán különböző más ókori istenek voltak, a szépség istennője, az intelligencia, vagy az okosság gods of istene, knowledge. a tudás istene. And we look upon these people and we think, man, they're idolatrous pagans. We are not. És akkor lenézzük ezeket az embereket, hát ezek ilyen bálványimádó pogányok voltak, mi meg nem.
Look around the world today. Look around society today. Azért érdemes körülnézni manapság is a társadalomban, a világban. In all reality, very little has actually changed. Valójában nem sok minden változott. See, we build buildings to worship self, to worship beauty, to worship intellect. Hiszen hatalmas épületeket emelünk azért, hogy dicsőítsük a különböző dolgokat, az intellektust, a szépséget, mindenféle. One of the biggest buildings in our city is a supermarket. Az egyik legnagyobb épület a városunkban az egy szupermarket. We got lots of them. És nem is egy van belőle, nem sok. Why? Miért? Because some people worship, as Paul says in Philippians, they worship their belly. Mert hogy sok ember a dicsőítésének a középpontjában, ahogy Pál mondja, a saját hasa áll. You know, in ancient cultures, folks had a shrine in their home, a god that they worshipped and, bowed down and paid homage to. Annak idején az ókorban nagyon sok helyen voltak ilyen kis bálványok otthon, ilyen kis házi bálványok, amiért le tudtak borulni. And I know you think we don't have those. Nyilván nem azt mondod, hát nálunk ilyen nincs. Yeah, we do. Talán mégis. It's a big colored TV with high-speed internet connection. Ugye ott egy nagy tévé, internet kapcsolattal. That is the shrine in a lot of homes. The family gathers around and nagyon sok otthonban ez a házi bálvány. Körül gyűlnek az emberek és csak zombiznak. When we consider culture, when we consider the world via the lens of worship and idolatry, it makes a little more sense. És hogyha ilyen szempontból látjuk a mai világunkat és hasonlítjuk össze a bálványimádást a régivel, akkor eléggé értelmet nyer. And we see that those ancient pagan practices aren't so primitive and they aren't so ancient. Úgyhogy azt láthatjuk, hogy ezek a bizonyos ókori, réges-régi dolgok nem is annyira primitívek, és nem is annyira régiek. But why do we pour ourselves out to things? De miért adjuk így oda magunkat dolgokra? Because that's a good definition of worship. Pouring yourself out, giving yourself to someone or something. Tulajdonképpen a dicsőítésnek az egy nagyon jó megfogalmazás, hogy árasztani magamat valamiért, odaadni magamat valaminek. Why do we focus on the God of success, the God of career, the God of family, the God of marriage? Vajon miért áldozunk így a sikeristenének, a karrieristenének, a házasságistenének, a családistenének? It's very simple. Nagyon egyszerű. We're built to worship. Arra lettünk kitalálva, hogy dicsőítők Because legyünk. when we talk about worship, we first have to talk about God. Amikor a dicsőítésről van szó, nyilvánvalóan először is Istenről kell See, beszélni. we've talked about a couple things so far. We've talked about God, and we've talked about how we're created in the image of God, right? Ugye beszéltünk már Istenről, meg arról, hogy Isten képmására lettünk teremtve. When we talked about God, we talked about how God is a Trinity, one God, three persons. Arról is beszéltünk Isten kapcsán, hogy Isten ugye Szent Háromság Isten, tehát egy személyben, tehát egy Isten három személyben. And there's one Bible scholar who described the Trinity this way. És van olyan bibliatudós, aki így fogalmazza meg a Szent Háromságot. As the unique, continuous outpouring of self between the persons of the Godhead. Az istenségek közötti, tehát az Isten három személyek közötti folyamatos szeretet kiáradás. In unceasing communication, love, friendship and joy. És egy szünet nélküli közösség és öröm. God is completely pouring himself out within the context of the Trinity. A Szent Háromság kontextusában Isten teljesen így kiárasztja saját magát. I know that's hard to get. Tudom, hogy ez már eleve nagyon nehéz I know megérteni. it's hard to understand the Trinity, but God's kind of bigger than us. Nyilván nagyon nehéz megérteni a Szent Háromságot, talán azért, mert Isten egy picivel nagyobb, mint mi. You know, if I understood the Trinity, then God wouldn't be as amazing as he is. Ha megérteném a Szent Háromságot, akkor nyilván Isten nem volna olyan bámulatos, elképesztő, mint amilyen. But we're created in the image of God, and we are created to constantly pour ourselves out. De Isten képmására lettünk teremtve, ami azt is jelenti, ugye, hogy arra lettünk teremtve, hogy így odaadjuk magunkat We are folyamatosan. created as unceasing worshipers. Arra lettünk kitalálva, hogy szüntelen See, dicsőítsünk. worship isn't something we just do for 20 minutes or 30 minutes on a Sunday. Hiszen a dicsőítés nem csak annyi, amit 20-30 percig csinálunk vasárnap délelőtt. It's not an aspect of our life. It's not a part of our life. És ez nem is az életünknek egyfajta része, Worship is our life. hanem a dicsőítés az életünk. Because we are created to give ourselves over to somebody Hiszen arra lettünk teremtve, hogy odaadjuk magunkat így valakinek. as the image bearers of God.
Isten képmásának hordozójaként. Yes, one aspect of worship is singing praise to God. Nyilván a dicsőítésnek egyik aspektusa az, hogy dicsőítő dalokat But énekelünk it's not Istennek. limited to singing songs or church meetings. De ez nincs korlátozva dal éneklésre, vagy gyülekezeti találkozókra. Because worship doesn't stop. Mert egyszerűen a dicsőítés az nem áll meg. You know, the songs we sang, they stopped about 10 minutes ago maybe. Azok a dalok, amiket énekeltünk, mondjuk 10 perc ezelőtt abba You know, and hagytuk. some people think, okay, worship stopped, preaching begins, preaching will stop, worship will begin. És akkor lehet úgy gondolni, hogy oké, a dicsőítés ugye megállt, kezdődik a prédikáció, utána a vége a prédikációnak, kezdődik megint a dicsőítés. We are continually, you got to understand this, continually pouring ourselves out. Nem, az van, hogy mi folyamatosan így árasztjuk ki magunkat. For a person, Egy embernek, a cause, egy okra, an experience, valami an tapasztalatra, achievement, or status. valamilyen státusz, vagy valamit, hogy elérjünk. Sadly though, we're all pouring ourselves into the wrong thing. De sajnos nagyon gyakran a rossz dologba tesszük We're így bele pouring magunkat. ourselves into someone or something other than God. Mert hogyha valami másba, vagy más valakire árasztjuk így magunkat, mint Isten. We're constantly focused on our career or our family or a feeling or whatever. Ha folyamatosan a karrierünkkel foglalkozunk, vagy a családunkkal, vagy egy érzéssel, vagy bármi. It's the wrong thing. És ez nem helyes. You know, you might have heard it said in a church, and they say this in church a lot, you were created to worship. És hát lehet, hogy hallottad már ezt, gyülekezetben valószínűleg hallottad már, hogy arra lettél teremtve, hogy dicsőíts. That's not completely true. Azért ez nem teljesen igaz így. You were created worshiping. Hanem, Dicsőítve lettél teremtve. igen, tehát hogy dicsőítve lettél You teremtve. are constantly worshiping. Tehát, hogy folyamatosan dicsőítésben And the vagy. question isn't, am I going to worship? The question is, who or what am I going to worship? Szóval igazából nem az a kérdés, hogy dicsőítesz-e vagy sem, hanem az, hogy kit vagy mit dicsőítesz. And one of the most insightful sections of scripture on worship is in Hebrews 13. So if you have a Bible, please either turn there or tap there on your device. Az egyik legjobb, meghatározóbb dolog a dicsőítésben, azt a zsidó levél 13-as fejezetében találjuk meg, úgyhogy lapozzatok oda, vagy lépjetek oda a I'm going to start in verse 15. 15-ösben fogom kezdeni. Through him, then let us continually offer up a sacrifice of praise to God. That is, the fruit of lips that acknowledge his name. Do not neglect to do good and to share what you have, for such sacrifices are pleasing to God. Obey your leaders and submit to them, for they are keeping watch over your souls as those who will have to give an account. Let them do this with joy and not with groaning, for that would be of no advantage to you. Tehát a 13-15-től. Általa vigyük Isten elé a hálaadás áldozatát mindenkor, azaz nevéről vallástévő ajkaink gyümölcsét. 16 and 17. Aha. A jótékonyságról és az adakozásról pedig el ne feledkezzetek, mert ilyen áldozatokban gyönyörködik Isten. Bízzatok vezetőitekben, és hallgassatok rájuk, mert ők vigyáznak lelketekre úgy, mint akik erről számot is adnak. Hadd tegyék ezt örömmel, és ne sóhajtozva, mert ez nem válnék javatokra. All right, so in this section, in these 3 verses, there are 6 things that we see about worship. Ebben a 3 igeversben 6 dolgot látunk a dicsőítésről. 6 things that worship includes. 6 olyan dolgot, ami segítséget adnak a dicsőítésben. Number 1 is praise. Az első az imádat. Offer up a sacrifice of praise to God. Azt olvassuk, hogy 15. a 15, hogy vallástévő ajkaink gyümölcsét. We offer praise to God, dicséret. Így van, tehát dicsérjük Isten. This is what we do before and after preaching. Ugye ezt szoktuk csinálni a prédikáció előtt és után. This is what you can do alone in your car. Ez az, amit tudsz csinálni mondjuk az autódban If you is. start singing praise songs on the bus or the Vilamos, people might look at you like, you crazy. Hogyha így hangosan elkezdesz énekelni buszon vagy villamoson, lehet, hogy furán fognak rád This nézni. is what you can do. Some people like to sing in the shower. You can sing songs of praise in the shower.
De van, aki ugye mondjuk szokott a zóny alatt énekelni, nyugodtan ott is lehet But dicsőítő dalokat worship énekelni. does include praise. De a dicsőítés az nem csak a szavak vagy az ének. I'm going to come back to this at the end because it's important. Majd erre visszatérek. Ez fontos. Second thing is proclamation, lips that confess his name. Ja, akkor a második az, hogy nevéről vallást tévő ajkaink gyümölcs. It is worship when you declare Jesus is Lord. Ugye az is dicsőítés, amikor megvallod, hogy Jézus When Krisztus az you Úr. declare his name in front of people, that's Amikor így an act of worship. az emberek előtt megvallod Jézus nevét, ez teljesen dicsőítés. Another act of worship we see is service. Do not neglect to do good and to share. Ugye a következő pedig az a jótékonyság, vagy az adakozás, vagy a szolgálat. Jótékonyságról és az adakozásról pedig el ne feledkezzetek. This means demonstrating the gospel to the world through your life. Ez gyakorlatilag azt jelenti, hogy az evangéliumot a világ felé az életeden keresztül mutatod meg. It's what Jesus said in Matthew 15. He said, "Let your light so shine before men that they might see your good works and glorify your Father who's in heaven." Ugye ez, amit a Máté 15-ben olvassunk, hogy azt mondja Jézus, hogy úgy látszódjon a ti világosságotok, a ti jó cselekedeteitekben, hogy dicsőítsék a ti mennyei atyátokat. When we do good works, it's an act of worship to God. Amikor ilyen jó cselekedetekben járunk, az Istennek szóló dicsőítés. When we give of our time, our treasure, or our talents, amikor az időnket, a kincseinket, a it's an act of talentumainkat worship to God. odaadjuk Istennek, az ugyanúgy dicsőítés. When you come into church and you put money in the box or you wire money as a tithe to the church account, that's an act of worship. Amikor itt a gyülekezetbe jössz és bedobod a pénzt a dobozba, vagy a számlaszámra küldesz pénzt, az is dicsőítés. Because what you're saying is, God, I honor you, I thank you. Mert ezzel azt mondod, hogy Uram, én tisztellek téged és köszönöm. Fourth thing is participation. A negyedik az a részvétel. Sharing with one another. Ugye azt mondja, hogy So doing good and share. a It's jótékonyság actually two és different adakozás van nálam. Uh-huh. De Yeah, így- megosztani. Adakozás. Aha. Sharing. Igen, tehát hogy így megosztani egymással a javainkat. What this is basically talking about is doing good to those outside and doing good to those inside. Gyakorlatilag ezt úgy lehet jól lefordítani, hogy cselekedjünk jót a kívülállókkal is, meg a testvéreinkkel is. Because they're both acts of worship. Mind a kettő dicsőítés. Fifth thing, sacrifice. A következő az az áldozatok. Sacrifice is pleasing to God. Az áldozat az kedves Istennek. On Wednesday nights, we're going through the Bible. We're in 1 Samuel right now. Szerdánként megyünk végig a Biblián, és most az 1 Sámuelben vagyunk. A few weeks ago, it really hit me in Yeah. chapter 1. Néhány héttel ezelőtt engem nagyon megütött az első fejezet. You might know the story. There's a woman, Hannah. She can't have a baby. Biztos is meg a történet, van egy hölgy, Anna, akinek nem lehet gyereke, And her husband had a second wife who had kids, and that's not cool, okay? úgyhogy a férjének lett egy második felesége is, hogy legyenek gyerekei. Mondjuk ez pont nem jó, de most mindegy. You know, guys, one man, one woman, okay? Not Jó, one de- man, three women, one man, two. No, we don't do that. Jó, gyorsan beszéljük meg a pozitív egész számok halmazán, egy férfi, egy nő, nem több. We Christians, we do God's plan. One man, one woman, till you die. Jó, tehát mi keresztények vagyunk, Isten tervét folytatjuk, egy férfi, egy nő, egy Okay? életben. But this woman, her husband had another wife, and she had kids, and she was making fun of Hannah because you ain't got kids, I got kids. De a lényeg az, hogy ennek a második feleségnek már lettek gyerekei, úgyhogy elkezdtek gúnyolni Annát, hogy nekem vannak gyerekeim, neked meg nincs. And it says that every year they went to the tabernacle, És azt látjuk, hogy minden évben elmentek a Szent Sátorhoz, and they brought their sacrifices and offerings to God to és worship. felvitték a hála áldozataikat, dicsőítő áldozataikat az Úrnak. And it really hit me a few weeks ago És az néhány héttel ezelőtt nekem így nagyon szólt, that there cannot be worship without sacrifice. hogy a dicsőítés nem lehetséges áldozat nélkül. You need to sacrifice maybe your time, your energy, your money. Lehet, hogy az idődet, az energiádat, a pénzedet kell áldozni. If there's one thing we see throughout the entire Bible is that worship and sacrifice go together.
Az egész Biblián végighúzódik ez a gondolat, hogy a dicsőítés és az áldozat, ezek együtt járnak. One thing that comes to my mind is when David, he did something stupid. He had a census. Volt ugye egy alkalom, amikor Dávid nagy hülyeséget csinált, hogy népszámlálást tartott. When God had told him not to, and he said, I want to know how big my army is, how big my country is. Miközben Isten mondta neki, hogy ezt nem kéne erőltetni, de Dávid csak azt mondta, hogy hát én tudni akarom, hogy mekkora a hadseregem, milyen erős And az then ország. God sent an angel, and there was death and everything. Isten aztán küldött egy angyalt, halálangyalát volt minden. And David goes to buy a field where the plague stopped. És odaér egy mezőre, Dávid, ahol megállt aztán az a nagy halálaratás. And David says to the owner, hey, I'd like to buy your field because this is where I want to build an altar to the Lord. És Dávid mondta a mező tulajdonosának, hogy szeretném megvenni ezt a mezőt, mert szeretnék itt oltárt építeni az Úrnak. And the owner's like, no, you can have it. A tulajdonos megmondta, nem, vedd csak el nyugodtan, legyen a tiéd, neked adom. And David says, no, I'm going to buy this because I can't worship God freely. It has to be a sacrifice. Dávid ragaszkodott, hogy nem, én meg akarom venni ezt a földet, mert nem akarom csak így ingyen dicsőíteni az Urat, hanem áldozni akarom. And David sacrificed of his money to worship the Lord. És Dávid odaáldozta a pénzét, hogy Isten tudja dicsőíteni. And if you want to worship God, you have to sacrifice. Hogyha Istent akarod dicsőíteni, valamit fel kell áldoznod. And I think for a lot of us it's our pride that we have to sacrifice. Nagyon soknak egyébként a büszkeségünk az, amit fel kell áldoznunk. Because this is the way the praise works in our church. Mert hát hogy működik ez a dicsőítés a gyülekezetünkben? Let me show you. Hadd mutassam meg. This is the way it works. Így működik. Or like this. Vagy sorfalat állunk. That's the way worship works. Így működik a dicsőítés. I was sitting back there this morning, Ma reggel direkt oda hátraültem, paying attention. figyeltem, This is what I saw. ezt láttam. Sorfal. These are called lips. Ezeket úgy hívják Okay. föl, hogy ajkak. We read the sacrifice of the praise of our lips. Azt olvassuk, hogy az ajkaink hála áldozata. For that to happen, lips need to move. És hát ugye ehhez, hogy történjen, az ajkaknak mozognia kell. Lips are not moving. Az ajkak meg nem mozogtak. Why? Miért? Because we're too proud to sing. Mert túl büszkék vagyunk, hogy énekeljünk. We think my voice sucks. Azt mondom, hogy nekem az én hangom nagyon gáz. A lot of people do not sing. Nagyon sokan nem énekelnek. It's sad. És ez szomorú. Okay? We need to sacrifice our pride. Fel kell áldoznunk a In büszkeségünket worship. a dicsőítésben. We need to understand that there's somebody bigger and greater than us. Meg hogy értsük, hogy valaki olyan van itt, aki nagyobb és hatalmasabb Another act nálunk. of worship here is submission. A következő az alárendelés. Submitting ourselves to God, submitting ourselves to the authority that God has placed over us. Alárendeljük magunkat Istennek és azoknak a hatalmaknak, akiket Isten rendelt fölénk. Now, worship is pouring yourself out to God Tehát a dicsőítés arról szól, hogy kiárasztjuk magunkat Istennek. every day. Minden nap. Okay? The opposite is idolatry. Ennek az ellentéte az a bálványimádás. Idolatry is pouring yourself out to someone or something that is not God. Tehát valami olyan valakinek, vagy olyan dolognak árasztjuk így magunkat, ami nem Isten. It is taking your God-built desire or your God-designed lifestyle of worship and putting it into something else. Akkor fogjuk azt az Isten által belénk helyezett dicsőítő valakit, akik mi vagyunk, fogjuk és nem Istenre árasztjuk ezt, hanem valami másra. In today's world, and even among Christians, people, they pour themselves out to their children. Manapság nagyon sokan, akár keresztények is így a gyerekeikre árasztják rá They ezt. put the kid in the crib and then they get down and it's like, oh, little God, whatever you want, I will do. Fogják a gyereküket, belerakják ugye a bölcsőbe, és abból készítenek egy oltárt, és leborulnak előtte, és hogy drága gyermekem, bármit, amit csak akarsz. They might not say it, Persze nem mondják, but they act it.
de így Because cselekszenek. worship isn't just words, worship is action. Hiszen a dicsőítés nem csak szavakból áll, hanem tettekből. People pour themselves out to the career, Az emberek beleadják magukat a karrierben, making money, hogy rengeteg pénzt tudjanak more keresni. money, more money. Még több pénzt. Yeah. You know, Jack was asking me if anyone won the lottery, Jack kérdezte, hogyha valaki nyerne a lottón, because it was $1 billion forints. vagy hogy megnyerte valaki a lottót, mert 1 milliárd forint volt And that's most. not me. Azt mondom, hogy nem tudom, de az biztos, hogy And nem I én told him, voltam. hey, if I had $1 billion forints, it'd solve a couple problems. Azt mondanám, hogy 1 milliárd forintom lenne, az egy-két dolgot megoldana, You know, just it wouldn't be a bad thing. szóval nem volna önmagában rossz. Would you say it'd be a bad thing? Probably not. És valószínűleg te sem mondanál nemet 1 milliárd forintra. But there are some people who focus so much on money that that's their God. De vannak emberek, akik annyira a pénzre koncentrálnak, hogy az lett az Istenük. You know, or they focus on another person or an achievement. Vagy egy másik emberre, vagy hogy mit érjenek I mean, el. it's really easy to find out what you worship. Nagyon könnyű megtalálni azt, hogy éppen mit dicsőítesz. You need to look at two things. 2 dolgot kell megnézni. Your bank account A pénzedet, and your schedule. meg a naptáradat. Those will tell you what you worship. Ez a 2 dolog megmondja, hogy mit imádsz. You know, you might not like it, but that's the truth. Lehet, hogy ez nem tetszik, de ez az igazság. And idolatry is something that is very common. It's the most talked about issue one of the most talked about issues in scriptures. És a bálványimádás egy nagyon gyakori jelenség, és az egyik leggyakrabban említett dolog a Bibliában is. The underlying lie of idolatry Ennek a bálványimádás mögötti hazugság is that person or that thing you're pouring yourself out to az, hogy az a valami vagy valaki, akinek így odaadod magad, will give you identity, ő fogja biztosítani számodra az identitást, purpose, a célt, and will ultimately satisfy you. és végül teljesen megelégít téged. That is a lie of Satan. És ez a sátántól jövő hazugság. Because guess what the problem is when you pour yourself out to money? Mert hát mi a baj azzal, hogyha pénznek árasztod ki magad? You always want just a little bit more. Mindig egy picit több kell. There's a story, and I don't know if it's true. Van egy történet, nem tudom igazán. Somebody once asked one of the richest men in the world, like 100 years ago, how much money is enough? Majd 100 évvel ezelőtt valaki megkérdezte az akkor egy nagyon gazdag, egyik leggazdagabb embert, és azt kérdezte, hogy mennyi pénzzel volna elégedett. Just a little bit more. És ő azt válaszolta, hogy hát csak egy kicsit többel. It's always a little bit more. És mindig van egy kicsit több. It's a lie that if I achieve that, I'll be happy. Hiszen az egy nagy hazugság, hogy ha azt elérem, akkor már boldog If leszek. I achieve this diploma or that degree, if I have doctor in front of my name, Hogyha ezt a diplomát megszerzem, hogyha azt a fokozatot, hogyha doktor lesz a nevem előtt, if I buy that car, if I live in this neighborhood, I will be happy. hogyha azt az autót meg tudom venni, hogyha majd azon a környéken lakok, na akkor boldog leszek. The problem is, none of these things can ultimately satisfy. Ugye a baj az, hogy ezek közül semmi sem tud hosszú távon örömet okozni. Paul in Romans chapter 1, he examines worship and idolatry. A Róma 1-ben megfigyeli Pál a bálványimádást, And he contrasts them. és összehasonlítja. I want to read to you from Romans chapter 1. A Róma 1-ből olvasok, Actually, it's quite a lot. kicsit hosszú lesz. Actually, homework. Na tudjátok, hogy inkább feladom házinak. Romans chapter 1, verses 18 to 32, and I'll summarize it for you. 18-tól 32-ig a Róma 1. Összefoglalom inkább Basically, what nektek. Paul says is that people, they stopped worshiping God, and they started worshiping creation. Azt mondja ott Pál, hogy az emberek abba hagyták Isten dicsőítését, és elkezdték a teremtett világot imádni. They exchanged the truth of God, verse 25, for the lie and worshipped and served the creature rather than the Creator, who is blessed forever. Amen. És hogy a 25-ös versben olvassuk, az ilyenek Isten igazságát hazugsággal cserélték fel, és a teremtményt imádták és szolgálták a teremtő helyett, aki áldott mindörökké. See, Amen. Paul's big idea is that there's Creator and creation. Ugye Pálnak ugye az a gondolatjának itt az alapja, hogy van a teremtő Isten, és van a teremtett We világ. worship God, we enjoy creation. És az a lényeg, hogy imádjuk Istent, és élvezzük a teremtett világot. What Paul says is people have switched this.
Pál meg azt mondja, hogy az emberek ezt megcserélték. Actually not switched it, they've gotten rid of creator and they only focus on creation. Egészen pontosan, ugye megszabadultak Istentől, a teremtő Istentől, és a teremtett világot imádták. And they say that now there's no difference between creator and creation. És azt látták, hogy hát most nincs is már különbség a teremtő meg a teremtményei között. All is one, there's no difference. Minden egy, és nincs különbség. This is really the basis, what Paul's talking about, of New Age spiritualism. És gyakorlatilag ez az alapja, amiről itt Pál beszél, az egész New Age mozgalomnak. Where everything is God, everything's connected by the force, you know. Ami jobban minden Isten, és minden összeköti az erő. You know, and it's a worldview that goes against the Christian worldview. És ez nyilván egy olyan világkép, ami ellentétes a keresztény Because this világképpel. new spiritualism in the world, this everything is one, is antithetical to the Christian worldview where we say there's creator and creation. Hiszen ez a világnézet, ami azt mondja, hogy egy minden egy és minden Isten, az nyilvánvalóan ellentmond a keresztény világnézetnek, ami azt mondja, hogy van a teremtő és van a teremtett világ. We believe that there is a difference between creator and creation. És hisszük azt, hogy nagyon is van különbség a teremtő és a teremtett We világ do között. believe that there is a difference between God and man. És hisszük azt, hogy nagy különbség van Isten és az ember között. But when you say there is no difference between God and man, where do you look for salvation? You look into self. Mert ha valaki azt mondja, hogy nincs különbség Isten és az ember között, akkor honnan várja az ember a megváltást? Saját magát. But we don't look to self for salvation, we look to God for De mi salvation. nem saját magunkra nézünk az üdvösségünkért, hanem Istenre. You know, people say there's no difference between good and evil. Az emberek azt mondják, hogy nincs különbség a jó és a rossz között. You know, it's just situational and cultural, what's good and what's evil. Hanem mindig az adott szituáció dönti el, egyébként is kultúra függő, No, hogy mi a jó és the mi a Bible says rossz. that there's good and that there's evil. There's some things that are good and some things that aren't. Nem, a Biblia egyértelműen elmondja, hogy van mindig alkalmazható helyzet, hogy valami igaz, vagy valami nem igaz, vagy helyes, When helytelen. people worship creation, they say there's no difference between men and animals. Amikor az emberek a teremtett világot imádják, akkor azt is mondják, hogy nincs különbség az ember és az állatok And között. it leads to the point of radical animal protection Ami például ilyen nagyon szélsőséges and állatvédelemhez vezet. animal rights activism. Az ilyen állatvédelmi jogok kapcsán. I love animals. I believe we should protect animals. I don't think we should be cruel to animals. Ne értsétek félre, én nagyon szeretem az állatokat, szerintem is védenünk kell az állatokat, nem szabad gonosznak lenni hozzájuk, You know, kegyetlennek, we need to treat them nicely and everything. és tényleg így normálisan kell bánni az állatokkal. But we shouldn't exalt and protect animals over the unborn. De azért ne legyen már fontosabb egy állat, mint egy meg nem született gyerek. You know, because there are people all over the world who are going to fight for the rights of, you know, some animal, but then, yeah, go ahead and just kill your baby. Hiszen rengeteg olyan ember van a világon, aki élet-halál harcot vív egy állatért, de azt mondják, hogy hát öld meg a gyereket, kit érdekel. Crazy. Őrület. You know, they say there's no difference between mankind and creation. We're all one. Azt mondják, hogy nincs különbség az egész természetben, az ember és az állatok között, minden egy. And this leads to radical environmentalism, És ez egy nagyon szélsőséges ilyen állatvédelembe torkol. where people, they begin looking at the earth not as something to be stewarded, Amikor az emberek nem úgy tekintenek a földre, hogy valami, ami fölött így where sáfárságot we kapunk, care for creation and we should care for creation. hogy egyszerűen törődnünk kell, mert hogy törődnünk kell a teremtett We should világgal. try and reduce our carbon footprint and recycle and all that good stuff. Igyekeznünk kell ugye az ökonomiai lábnyomunkat csökkenteni, meg újra hasznosítani dolgokat, stb. But we don't look at the earth and worship her as Mother Earth. De nem szabad a földet ilyen földanyaként imádni, Because there is a difference. There's creator and creation. hiszen nagy a különbség a teremtő és a teremtményei között. Creation is given to us a gift that we're to care for. A teremtett világot Isten ajándékként adta nekünk, hogy törődjünk Now azzal. here's the newest one today where people say there's no difference between men and women. Ugye a legújabb meg mostanában az, hogy nincs különbség a férfi és a nő között. And now gender identification is reduced not to biology but to psychology. És mostanra ez a nemi identitás az nem biológiához kötött, hanem pszichológiához kötött. It's how you feel Hogy that determines who érzed. you are. Azt határozza meg, hogy ki vagy, hogy érzed. People are crazy. Az emberek teljesen I just őrültek. I saw an article about and I hate to have to even say this, a biological girl. Láttam egy cikket, ez borzasztó kimondani is, hogy egy biológiai lányról In I think
Maryland or somewhere in the United States. Valahol az Egyesült Államokban ellenőr. In America, you got to understand, we're very into sports. Ugye Amerikában ugye nagyon-nagyon oda vagyunk a sportokért. You know, in high school it's about sports, not education. Valójában az egész középiskola a sportról szól, nem a oktatásról, Anyways, meg ilyen butaságokról. this girl was in a race to go to the state championships. Szóval a lényeg az, hogy ez a lány feljutott az állami bajnokságba. And only the top 2 places would go. De csak az első és a második helyzet juthatott tovább. She got 3rd place. Ő meg harmadik lett. Not that big of a deal, right? Hát jó, nem nagy, ugye ez van. Top 2 places were transgender students, boys, biological males who beat her. De úgy lett harmadik, hogy az első 2 helyezett, ők valójában fiúk voltak, csak így átgondolták, hogy ők mégis lányok. And both of these transgender students are in the state championship. És ez a 2 transgender lény végül is mindannyian ott vannak az állami bajnokság. And this girl is suing the school district. Good for her. És a lány meg pereli az iskola, vagy a tankerületet And teljes joggal. there's a Christian legal association that's helping her. És egy keresztény jogi szervezet segít neki. Because it's unfair. Mert ez egyáltalán nem fair. I mean, there's tons of biological differences between men and women. Szerintem rengeteg biológiai különbség a férfiak és nők között. And with this whole transgender thing, this whole we're all one, decide what you are. You know who's going to lose is women. És az egész transgender, az leszel, amit akarsz dologban, ki a vesztes, nyilván a nők. But Paul tells us that this is the consequence of saying all is one. És azt mondja Pál, hogy tulajdonképpen ez mind annak a következmény, azt mondjuk, hogy hát mindegy. This is the logical conclusion of idolatry. A bálványimádásnak ez a logikus következménye. That there is no difference. Nincs különbség. And as a Christian, we make distinctions Keresztényként viszont nekünk különbséget kell tennünk. between God and man, Isten és az ember between között. Jesus and other religions, Jézus és más between vallások heaven and között. hell. A menny és a We pokol do make között. a difference between men and animals. És igenis különbséget kell tenni az ember és az állatok We do között. make a difference between holiness and sin. Különbséget kell tennünk a bűn és a szentség között. We do make a difference between men and women. Különbséget kell tennünk férfi és nő között. We do make a difference between heterosexuality and homosexuality. Különbséget kell tennünk a homoszexuális és a We heteroszexualitás do között. make a difference between good and evil. A jó és a rossz között. And you got to understand, when you as a Christian stand up and say there is a difference, Azt is tudnod kell, hogyha te keresztényként fölállsz és azt mondod, hogy van különbség, you are going to be considered a fundamental threat to the utopian world of love and peace and oneness. akkor gyakorlatilag egy fundamentalista ellenséggel leszel ennek az utopisztikus, nem tudom én, mindenki egy dolognak. That's just reality. És ez a valóság. And we see a world that is pouring itself out to other things other than God, and this is where it's leading us. És hát azt láthatjuk, a világ kiárasztja magát másnak, mint Isten, és ez a következménye. And here's the sad thing about idolatry, especially for Christians. És különösen a keresztények kapcsán a következő dolog van a bálványimádással It begins in the kapcsolatban, heart long before you see it externally. hogy a szívben kezdődik jóval korábban, mint hogy az meglátszódna már a tettekben. We're only now seeing the fruit of the seeds of idolatry that were planted a generation or two ago. Például ugye ma látjuk azoknak a bálványimádásoknak a gyümölcsét, amit 1 vagy 2 generációval ezelőtt kezdtek el. It starts in the heart, and it takes time to show Ugye in ez the a actions. szívben kezdődik, és azért eltelik egy idő, mire ez megjelenik, láthatóvá válik, mondjuk a In tettekben. Ezekiel chapter 14, God rebukes the elders of Israel. Ezékiel 14-ben, You don't have to turn there. ahova most nem kell alapozni, Isten megdorgálja ott Izraelnek a véneit. Because they have taken idols into their hearts. Mert hogy a bálványaikat így a szívükbe zárták. In 1 John chapter 5, you know the book that John wrote all about love? Ugye az 1 János 5-ben, ugye amit az egész szeretetről írt, mint tudjuk János, The last thing John tells the church
is to keep yourself from idols. Az utolsó dolog, amit ott János mond az egyháznak, hogy őrizkedjetek a bálványimádástól. And the danger for us is that we take a good thing and make it into a God thing. És ugye az a veszélye a dolognak, hogy fogunk valami jó dolgot, és abból Istent faragunk. You know, a good thing. Marriage, good thing. Például mondjuk házasság, jó dolog. Children, good thing. Gyerekek, jó dolog. Health, good thing. Egészség, jó dolog. Success, good thing. A siker, jó dolog. Career, good thing. Karrier, jó dolog. Financial stability, good thing. Anyagi stabilitás, jó dolog. And the list goes on and on and on. És nyilván rengeteg dolgot lehet még ide felsorolni. But when we take a good thing and make it a God thing, it becomes a disastrous thing. De hogyha valami jó dolgot fogunk és Istent faragunk belőle, abból katasztrófa lesz. Because you will be crushed when something bad happens to your idol. Hiszen összeomlasz, hogyha valami rossz történik a bálványoddal. Now here's the thing about idolatry. A helyzet a következő a bálványimádással. If you get your sense of identity, if you worship your children, hogyha így mondjuk a gyerekeidet imádod, and your children eventually grow up and leave, or your children get sick, és a gyerekeid felnőnek, vagy beteg lesz valamelyik, you're going to be crushed. akkor összetörsz. Because they were your idol, now they're gone. Mert hogy a bálványaid oda lettek. Or maybe your idol was financial stability, and well, when it goes faster than it comes, vagy mondjuk az anyagi biztonság a bálványod, és hogyha gyorsabban vered el a pénzt, mint ahogy bejön, you know, you're going to be crushed. akkor megint összeomlasz. Because your idol was money. Mert hogy a pénzed volt a bálványod. And more than that, when you idolize something, it's going to cause you to demonize something. És aztán, hogy így imádsz valamit, abból ilyen démonizált dolog is lát. Because it's like in World War II. Kb. Úgy, mint a második világháborúban. You know, the Germans, they idolized their race and it caused them to hate others. Például ugye a németeknek ez a fajelméletük volt az imádatuk tárgya, és ebből az lett, hogy elkezdtek gyűlölni az összes többit. If you idolize your gender, you're going to demonize the other one. Hogyha a saját nemedet idealizálod, akkor gyűlölni fogod a másikat. You know, if you idolize men, if you're a chauvinist, you're going to hate women. If you're a feminist, you're going to hate men eventually. Ugye, hogyha mondjuk férfi soviniszta vagy, akkor gyűlöd a nőket, ha meg feminista, akkor meg a férfiakat. If you idolize your nation, you're going to hate other nations, and that's the root of war. Hogyha ugye imádod a saját nemzetedet, akkor gyűlölni fogod a másikat, és akkor ebből fakadnak a háborúk. If you idolize your socio-economic status, you're going to hate other people. Hogyha valamiféle ilyen társadalmi csoportot, amiben benne vagy, azt imádod, akkor a más csoportokat utálni fogod. You're going to hate the poor because they're the problem. You're going to hate the rich because they're the problem. Gyűlölni fogod a szegényeket, hiszen ők okozzák a bajt, gyűlölni fogod a gazdagokat, mert ők okozzák a bajt. If you idolize your church, it could cause you to hate other churches, which is not a good thing. Hogyha imádod a gyülekezetedet, akkor gyűlölni fogsz más gyülekezeteket, ami megint csak The Bible is clear. We're to worship God and enjoy everything else. A Biblia elég egyértelmű, azt mondja, hogy imádjuk Istent és élvezzünk minden mást. As a matter of fact, Paul says it's reasonable for you to worship God. Sőt, azt mondja Pál, hogy még tök logikus is imádni In Romans Istent. chapter 12, Róma 12-ben. I appeal to you, therefore, brethren, by the mercies of God, to present your bodies a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your spiritual worship. And do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your minds, and by testing you may discern what is the will of God, what is good and acceptable and perfect. Az 1-es verstől, kérlek ezért titeket, testvéreim, az Isten irgalmasságára, hogy okos Isten tiszteletként szánjátok oda magatokat élő, szent, Istennek tetsző áldozatul, és ne igazodjatok e világhoz, hanem változzatok meg értelmetek megújulásával, hogy megítélhessétek, mi az Isten akarata, mi az, ami jó, ami neki tetsző és tökéletes. So Paul says, I beg you, because of the mercies of God. Ugye azt mondja Pál, hogy kérlek ezért titeket, vagy könyörgök nektek. If you want to understand the mercies of God, if you want to know what Paul's talking about, read the first 11 chapters of Romans. És Isten irgalmasságára kér, hogyha ezt meg akarjátok tudni, ez micsoda, olvassátok el a Róma első 11 fejezetét. He's saying, because of everything God has done for you, és azt mondja, hogy azok miatt, amit Isten tett értetek, it's reasonable for you to give yourself to God as a sacrifice, to live a life of worship. akkor az teljesen logikus, értelmes, hogyha odaszánjátok magatokat. That you élő pour szent yourself áldozatul, out to Him, that you give yourself to Him. hogy így odaadjátok magatokat Istennek. Because of all He's done for you. Amiatt, a sok dolog miatt, amit tett értetek. But too often we are satisfied with lesser things.
De sajnos nagyon gyakran kevesebbel is megelőkszünk. because we forget the mercies of God. Mert elfeledkezünk Isten irgalmáról és kegyelméről. We're called to worship God, and it's reasonable to worship God because of all He's done. És arra vagyunk el, hogy Istent imádjuk, és ez teljesen érthető és okos Now let me dolog just tőlünk deal azért, amit ő with a tett. couple practical things before we close this Mielőtt morning. befejezzük, egy-két gyakorlati dolgot mondani. That was the theological, that was the base, worship and idolatry. Ugye ez volt a teológia, ez volt az elmélet, a dicsőítés és bálványimádás You are kapcsán. called, you are worshiping. The question is what or who? Tehát az a lényeg, hogy te folyamatosan dicsőítesz, az a kérdés, hogy mit vagy kit. Now, practically, how should a church worship? Gyakorlati szempontból. Hogyan kell, hogy a gyülekezet dicsőítsen? We know that the New Testament is clear that God's people are called to gather together regularly Az Új Szövetségből egyértelmű, hogy Isten nép össze kell, hogy gyűjjön rendszeresen. for the teaching of God's word, for worship, for fellowship, and for prayer. Isten igének a tanítására, dicsőítésre, közösségre és imádságra. There's actually a few reasons for this. Ennek van néhány oka. Number one, for personal spiritual growth. Először a személyes szellemi növekedés Number érdekében. two, for collective joy. A második, hogy a közös öröm. And number three, for cultural witness. We're showing the world that Jesus is important for us because we gather together with His people. És a harmadik pedig a kulturális tanúságtétel, hogy megmutatjuk a világnak, hogy nekünk fontos Jézus, ezért gyűlünk össze. But when it comes to worship, God must be worshipped as He wants, not as we want. És amikor a dicsőítésről van szó, Istent úgy kell dicsőíteni, ahogy ő akarja, nem úgy, ahogy mi. And that's clear throughout the entirety of the Bible. Az egész Biblián keresztül vonul ez a dolog. That God has a prescribed manner and way to worship Him. It's not just do as you wish. Mert hogy Isten elmondja, hogy hogyan kell őt dicsőíteni, nem csak ahogy éppen én gondolom. And there are some biblical principles I want to share with you about worship. Van néhány bibliai alapelv, amit szeretnénk megmutatni a dicsőítés Number kapcsán. one, worship is to be God-centered. Első, a dicsőítésnek Isten központúnak kell, hogy When we legyen. come together in a worship service, Amikor összegyűlünk egy dicsőítő Isten it's not tiszteletre, an occasion to hear a sermon or songs that focus on you. nem azért jönk össze, hogy olyan dal vagy olyan prédikáció legyen, ami rólad szól, How to make ourselves feel happily inspired for the week. hogy hogyan tudjuk magunkat jól érezni, és hogy inspiráljon a hétre. And this has ramifications for like a lot of the songs we sing. Pedig ez nagyon sok dalra igaz, amit énekelni The szoktunk. worship team tries to focus on songs that are God-centered. A dicsőítő csapat nagyon igyekszik arra figyelni, hogy ilyen Isten központú dalokat And it's hard énekeljünk. because a lot of the popular Christian worship songs are man-centered. És ez tök nehéz nekik, mert a legtöbb ilyen népszerű keresztény dal az nagyon Or emberközpontú, emotional-centered. vagy ilyen érzelemközpontú. We don't come for emotional-centered singing, we come for God-centered singing. Viszont mi nem ilyen érzelemközpontú éneklést akarunk, hanem Isten központú So éneklést. true worship is God-centered. Az igazi dicsőítés az Isten központú. It's pointing people to God, not to self, not to a person, but to God Himself. Olyan dicsőítés, ami Istenre mutat, nem emberekre, vagy nem máshol, hanem Istenre. Second thing about worship is worship should be understandable. A második dolog a dicsőítés kapcsán az, hogy az értelmes kell, hogy legyen, hogy érthető. You know, we want worship to be simple and so that you can focus on Jesus. Tehát én egyszerűen akarom dicsőíteni, hogy Jézusra lehessen figyelni. You know, we're not going to stand up here and tell you a bunch of Greek words that nobody knows. Jó, nem fog egy csomó ilyen görög szóval dobálózni, amit úgyse ért senki. You know, we're not going to have this like, you know, this rockin' band where you're just in awe, like, whoa, they're awesome! És nem fogunk ilyen nagy elképesztő, nagy a dicsőítő csapatot összerakni, hogy mindenki azon álmodja, hogy milyen nagyszerű csapat. We don't want people to come into the church and be impressed with the music or the preaching. We want them to be impressed with the Lord. Nem az a vágyunk, hogy az emberek, amikor eljönnek, így lenyűgöződjenek a dicsőítés vagy a prédikáció miatt, hanem azt szeretnénk, hogy Jézus legyen az, aki lenyűgözi őket. Worship should also be unselfish. A dicsőítés önzetlen kell, hogy legyen. You know, where it shouldn't be drawing the focus to us. Amikor leviszi a figyelmet saját magunkról. You know, there's been times over the years of the church where weird stuff has happened. Voltak a gyülekezet életében helyzetek, amikor nagyon fura dolgok I történtek. remember this was years ago. Emlékszem, jó pár évvel ezelőtt volt. A girl comes in, she's got a violin case. Bejött egy lány, volt nála egy
hegedűtok. And she's sitting up there somewhere. Valahol oda leült hátra. And we're worshiping, and all of a sudden, she whips out the violin and starts playing. It's like, huh? Itt ment a dicsőítés, ő egyszer csak előkapta a hegedűt, és elkezdett And I hegedülni. think Balázs went up to her and was like, girl, put that away. És akkor valaki oda ment hozzá, és mondta, Balázs, figyelj, ezt nem kéne erőltetni. She was distracting other people. Hogy így megzavart ezzel másokat. You know, worship service should not be drawing attention to yourself. A dicsőítés nem szabad, hogy rád vonja a figyelmet. You know, there's a personal response that you have to God. Van egy személyes felelősség Isten felé, vagy egy válasz But Isten felé. if you draw undue and unnecessary attention to yourself, it's not good. De hogyha ilyen fölöslegesen magadra vonod a figyelmet, az nem jó. Because when we gather together corporately, Hiszen közösen we összegyűlünk, corporately respond to God, not individually. és közösen reagálunk Istenre, nem így And egyenként. so that's why we try and keep distractions to the minimum. Ezért igyekszünk az ilyen figyelem elvonó dolgokat a minimumra You know, if csökkenteni. somebody walked in the church and had a cowbell and started playing the cowbell during worship, we'd be like, kill the cowbell. Hogyha valaki bejön a dicsőítésre, és akkor elkezdeni ilyen kolompolni, vagy nem tudom mit csinálni, akkor azért ezt igyekeznénk megállítani. You know, or that's why we have rooms for the kids, because let's just admit, little kids, they can't shut up. Ezért van külön gyerekszolgálat, mert ezért a kisgyerekek ezek nem tudják befogni. You know, igazán. so sometimes, you know, kids are running around and moving, and it's like you're focusing on them and you can't listen or whatever. És akkor van, hogy össze-vissza szaladgálnak, és akkor az ember rájuk figyel, nem a más dolgokra. The point is, worship shouldn't be focused on you, it should be focused on Jesus. A lényeg az tehát, hogy a dicsőítés az nem rólad szól, hanem Jézusról kell, hogy And szóljon. worship should be orderly. És rendezett kell, hogy legyen a dicsőítés. Paul talks about this in 1 Corinthians 14. 1 Korintus 14-ben beszél erről Pál. You know, it should be understandable what's going on, when it's going on. Tehát, hogy ez ilyen normálisan kell, hogy lezajljon, hogy mindenki lássa, hogy értse, hogy mi You know, történik in a corporate setting. egy ilyen közösségben. But to sum it up, worship is a lifestyle Ahogy összefoglalom, azt mondanám, hogy ez egy életforma a dicsőítés. where you choose to worship someone or something. You pour yourself Amikor úgy out. döntesz, hogy valakit vagy valamit imádni kezdesz, és odaadod magad And neki. so the question isn't, oh, buddy. The question isn't, A kérdés tehát nem az, are you a worshiper? hogy dicsőítő The vagy-e, question is, what will you worship? hanem hogy mit dicsőítesz. What will you worship? Mit dicsőítesz. Really quickly, and I know Noel is going to be patient, right, buddy? Noel bírja. Noel be here, yeah. Couple things, a couple practical thoughts on the praise songs. Néhány gyakorlati dolog így a dicsőítéssel kapcsolatban, a dalokkal The Bible kapcsolatban. commands us to sing. A Biblia azt mondja, azt parancsolja, hogy énekeljünk. It's a command. Ez egy Okay. parancs. The Bible encourages clapping of hands, Azt arra is bátorít, hogy tapsoljunk, lifting of hands. meg emeljük fel a The kezünket. Bible, David, now this is scary for me to say, David danced in worship to the Lord. És ami még ijesztőbb, legalábbis számomra, hogy Dávid táncolt az Úr You előtt. know, worship should be freedom. A dicsőítésben kell, hogy megnyilvánuljon Worship szabadság. shouldn't be, you know, we're not here to watch a performance. Nem azért vagyunk itt, hogy egy előadást nézzünk, We're here so that the worship team would actually lead us in worship. hanem a dicsőítő csapatnak az a dolga, hogy bennünket vezessen a dicsőítésben. You know, we don't just have songs before church to kill time so you can sleep in a little bit more. Nem azért vannak a prédikáció előtt dalok, hogy egy kicsit lehessen később érkezni, You know, kicsit aludni még. it's not just to prepare your hearts for the message. Nem azért, hogy felkészítse a szívünket az üzenetre, No, it's so that we would corporately worship God and tell God He's worthy. hanem azért, hogy közösen imádjuk Isten, mert ő méltó az imádatra. And we see all through the Bible, praise, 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 singing, singing, singing. És az egész Biblián végighúzódik ez a dolog, hogy imádjátok Istent, So énekeljetek neki. let me encourage you. Úgyhogy hadd bátorítsalak arra Lift benneteket, your hands, lift your voices. hogy bátran emeljétek fel a hangotokat, a kezeteket. Don't worry about what your neighbor thinks of your voice. Ne foglalkozz azzal, hogy mit gondol a melletted álló a hangodról. I know my voice is not the best, Tudom, az én hangom se a legjobb. but here's the thing. God loves your voice. De az a helyzet, hogy Isten szereti a hangodat, God wants to hear your voice. és hallani akarja a hangodat. And I was thinking about this. És egyébként ezen gondolkoztam, If we're going to worship in song, it's only going to happen if we're worshiping throughout the week.
Akkor fogunk így vasárnap együtt énekelni, dicsőíteni, hogyha hétközben is dicsőítünk. If we're living a life practically of pouring ourselves out to God. Hogyha gyakorlatban megvalósítjuk azt, hogy így Istennek If kiárasztjuk we're az praising Him életünket, for His work. hogyha imádjuk őt, vagy If dicsőjük we're őt a munkájáért, sacrificing, if we're doing good, if we're sharing. hogyha áldozatot hozunk, hogyha végezzük az ő munkáját, hogyha megosztjuk a See, dolgainkat. worship should be happening all week. Sunday should be the climax. És a dicsőítés az egész héten zajlik, a vasárnap kell, hogy legyen a csúcs. Where we come together joyfully as the family of God to lift up our voices to our Father. Amikor így örömmel így összegyűlünk, és fölemeljük családként a hangunkat, ami atyánk. So here's what we're going to do. Tehát a következőt fogjuk I'm csinálni. going to pray. Imádkozni fogok, Worship team's going to come up, and they're going to lead us in worship. és vezetni fognak Let me bennünket a encourage you to dicsőítésben. sing. Hadd bátorítsak arra, hogy Sing to énekeljetek. the Lord because He is worthy. Énekeljetek az Úrnak, mert ő méltó rá. Let's pray. Imádkozzunk. Heavenly Father, we want to thank You for Your word. Mennyi atyánk, köszönjük a te szavadat, igédet. Thank You that Your word warns us of the dangers of idolatry. És köszönjük azt, hogy a te igéd figyelmeztet bennünket a bálványimádás Lord, veszélyeire. would You show us by Your Spirit where we're pouring ourselves out to someone or something that's not You. És Urunk, segíts abban, hogy megláthassuk, hogy hol árasztjuk ki magunkat, hogy hol adjuk oda magunkat olyan dolgoknak, ami nem te vagy. And Lord, help us to repent of those things Urunk, segíts, hogy ebből meg so tudjunk that we térni, might be worshipers of You every day. hogy téged tudjunk dicsőíteni minden nap. Help us to worship You and enjoy Your blessings. Urunk, segíts, hogy téged tudjunk imádni, és élvezni a te áldásaidat In Your name, a te nevedben. amen. Amen.